Képzeljük el a világ egyik legnagyobb városát, amelynek utcáit 872 napon át nem autók, hanem fagyott holttestek borítják. Ahol a kenyér nem étel, hanem valuta. Az emberek élelem híján lehúzták a tapétát a falról, kifőzték a ragasztót, megették a házi állataikat, aztán egymást is. Ahol a legnagyobb ellenség nem a német Wehrmacht, hanem a hideg és az üres gyomor. Ez volt Leningrád 1941 és 1944 között, amit Hitler nem lerohanni akart, hanem éhséggel letörölni a térképről. A második világháború egyik legmegrázóbb tragédiája nem a frontokon, hanem egy város falai között zajlott le. Leningrádban, a mai Szentpéterváron. Itt közel 900 napig tartott az ostrom, és ez idő alatt több százezer ember halt éhen. A pontos számot máig nem tudjuk, a becslések 700-800 ezertől akár 1 millió halottig terjednek. És azt is fontos látni, a Szovjetunió népei számára az éhínség sajnos nem volt új jelenség. Éljen a szabadság! On it depends our own British life. Az 1930-as évek elején Sztálin politikai döntései okozták a holodomort, amelyben több millió ukrán halt éhen. Néhány évvel később, a nagy terror idején újabb milliók tűntek el. De a leningrádi blokkád az valami egészen más volt. Ez volt az éhezés egyik legsötétebb, legkegyetlenebb formája a modern történelemben. 1941 nyarán a Barbarossa hadművelet első heteiben a német északi hadseregcsoport villámgyorsan közeledett a város felé. Egy leningrádi egyetemista, Lev Razumovszkij így emlékezett vissza. Minden nap hallottuk, hogy a németek újabb városokat foglalnak el. Megdöbbentünk. Hogyan veszíthettük el ilyen gyorsan a terepet? Hiszen azt tanították nekünk, hogy majd mi győzünk az ő területükön, és a háború szinte vérontás nélkül ér véget. De Leningrád története nem így alakult. 1941. augusztus 6-án Hitler ismét megerősítette a stratégiai sorrendet. Először Leningrád, másodszor a Donetsz-medence, harmadszor Moszkva. Leningrád ugyanis nem csak egy szimpla város volt. Ez volt a Szovjetunió második legnagyobb ipari központja, ahol a haditengerészet fontos egységeit gyártották. Ha Leningrád elbukik, a balti flotta elveszti a főbázisát, és a németek előtt megnyílik az út észak felé. A németek eredetileg villámháborúval akarták bevenni Leningrádot, de a Finnöböl, a mocsaras vidékek és a szovjet védelem több hónapra megakasztotta az előrenyomulást. A város túl nagy, túl beépített és túl jól megerősített volt ahhoz, hogy gyorsan elessen. Ezért döntöttek végül a kiéheztetés mellett. 1941. augusztus 29-én Sztálin értesült róla, hogy Toszno, Leningrád egyik közeli települése német kézre került. A hír olyan sokkoló volt, hogy azonnal táviratot küldött Molotovnak és Malenkovnak, akik éppen a városban tartózkodtak egy külön biztonságtagjaként. A távirat hangneme mindent elmond a káoszról és a pánikról. Ha így mennek tovább a dolgok, Leningrádot az idiotizmus miatt fogjuk elveszíteni. Nem úgy tűnik, mintha valaki szándékosan nyitná meg az utat a németek előtt? A leningrádi parancsnokság haszontalansága számomra felfoghatatlan. Sztálin üzenetei nemhogy segítettek volna, hanem még inkább lebénították a leningrádi vezetést. Nem adott gyakorlati tanácsot, nem mutatott együttérzést, csak fenyegetett. A helyi vezetők ennek hatására képtelenek voltak önálló döntéseket hozni. Leningrád feladása politikai és stratégiai szempontból is elképzelhetetlen volt. A város volt a szovjet balti flotta első számú kikötője, valamint Lenin nevét viselte. Ha elbukik, annak szimbolikus hatása felért volna Moszkva elvesztésével. A szovjet vezetés inkább vállalta több százezres civil áldozatot, mint hogy engedje a város elestét. A legsúlyosabb következmény az volt, hogy egyáltalán nem készült evakuációs terv a civil lakosság számára. Amikor az ostrom elkezdődött 1941. szeptember 8-án, már késő volt. Bár néhány száz embernek sikerült még vonatra szállnia,
2,5 millió civil rekedt a városban, plusz több mint 300 000 a külvárosokban. Mindannyian a német bekerítésen belül. De mit jelent a túlélés egy olyan városban, ahol nincs út kifelé, és lassan már az sem biztos, hogy lesz mit enni holnap reggel? A helyzet összetett volt, és a leningrádi vezetés hibái is közrejátszottak, de a felelősség nagy része Sztálin terhelte. Gyakorlatilag semmilyen figyelmet nem fordított a civilek biztonságára, és soha nem adott parancsot szervezett evakuálásra. Minden erejét a katonai védelemre összpontosította, miközben a német előrenyomulás üteme mindent felülírt. A német északi hadseregcsoport szeptember 8-ára Leningrádot teljesen körbezárta. A város minden szárazföldi összeköttetése megszűnt, egyetlen bizonytalan útvonal maradt, a Lagoda-tavon át, amely később az Életútja néven vált ismertté. A későbbi találgatások ellenére, miszerint a várost a harmadik birodalom új Ingermanland tartományának központjává akarták tenni, a korabeli dokumentumokból egyértelműen kiderül, hogy Hitler célja nem a város átszervezése, hanem a város és lakosságának megsemmisítése volt. A német főparancsnokság 1941. szeptember 21-i jegyzőkönyve így fogalmaz. A szovjet Oroszország legyőzése után nincs érdekünk ebben a nagyvárosban. A bekerítés után minden kapitulációs kérelmet el kell utasítani. A lakosság áttelepítésének és ellátásának problémáját nem tudjuk és nem is szabad megoldanunk. Hitler végső utasítása szerint Leningrádot el kell pusztítani, a Néva folyótól északra eső területeket pedig a szövetséges finneknek kell átadni. Ettől a ponttól kezdve Leningrád sorsa gyakorlatilag megpecsételődött. A város nem egyszerű ostrom alatt állt, hanem tudatosan és módszeresen éheztették ki. Miután a város teljesen körbezárult, a német vezetés megvitatta, mi legyen a következő lépés. Felmerült Leningrád megszállása is, de a szeptember 21-i dokumentumok világossá teszik a döntést. Nem foglalják el a várost, mert akkor a németeknek kellene ellátni a lakosságot. Ez pedig ellentétes volt a már tervezett éhségtervvel, der Hungerplan. Mielőtt a főparancsnokság hivatalosan kimondta volna ezt a brutális döntést, Franz Halder vezérkari főnök már leírta saját véleményét hadinaplójába. A leningrádi helyzet addig fog szorulni, amíg az éhínség hatni nem kezd, mint szövetségesünk. 10 nappal később Hitler maga is egyértelművé tette a tervet. Leningrádnak el kell tűnnie a föld színéről. Nem vállalhatjuk, és nem is szabad vállalnunk a lakosság elszállásolásának és élelmezésének problémáját. Hamarosan beállt az éhínség. 1941. szeptembere és novembere között a kenyérfejadagokat 5 alkalommal csökkentették, és november 20-ára eljutottak a legalacsonyabb pontra. 125 g kenyér járt a gyerekeknek, az eltartottaknak és az irodai dolgozóknak. Ez nagyjából egy gyufás doboznyi darab volt. 250 g jutott a fizikai munkásoknak, technikusoknak és mérnököknek, akik így is napi 8-12 órát dolgoztak. Ráadásul ez a kenyér alig volt több, mint egy túlélő kísérlet eredménye. A lisztnek akár 40-50%-át fűrészpor, tapétapor vagy cellulóz helyettesítette. A városlakói kénytelenek voltak új receptekhez alkalmazkodni. Ilyen volt például a szójafehérje pótléka, amit összezúzott szójababhéjból készítettek. A háború előtt ez állati takarmányként funkcionált. A lisztet minden lehetséges módon pótolták. Feldolgozott cellulózzal, úgynevezett pamutkenyérrel vagy zappehelyjel, amit eredetileg lovaknak szántak. A lovakat végül levágták és megették. Ahogy a város állatkertjének lakóit is, a madarakat, a macskákat, a kutyákat, sőt a patkányokat is. Az asztalos ragasztóból főzött húskocsonya vagy a fenyőmagból gyűjtött, lisztszerű masszából sütött lepények már a mindennapok részei lettek. A kétségbeesés egészen döbbenetes formákat öltött. Az emberek leúzták a tapétákat a falról, majd lekaparták a burgonya keményítő alapú ragasztót, és levest főztek belőle. Amikor egy élelmiszerraktárt bombatalálat ért, a kiomlott megolvadt cukor a padlón át beszivárgott a földbe. A lakosok kiásták ezt a cukros talajt, és megpróbálták kifőzni belőle a cukrot. A piacon is árulták,
mint egyfajta desszertet. A helyzet odáig fajult, hogy sokaknak már az is túl megterhelő volt, hogy néhány kilométer gyalogoljanak az élelmiszerosztó hivatalig. Rengetegen útközben haltak meg, egyszerűen azért, mert nem volt erejük átvenni a saját adagjukat. Itt tehát nem a golyók öltek, hanem a hiány. A háború alatt volt egy csoport, amely természetesen sohasem éhezett. A szovjet elit. Sztálin és a párt legfelsőbb vezetői szinte észre sem vették Leningrád szenvedését. Miközben a város lakói az éhhalál szélén álltak, ők továbbra is a moszkvai lakomák világában éltek. Ezt írta Elena Mukina, leningrádi naplóíró 1941. decemberében. Miközben itt úgy halunk meg, mint a legyek, tegnap Sztálin Moszkvában újabb díszvacsorát adott Anthony Eden tiszteletére. Szégyen. Ők zsírosra zabálják magukat, mi pedig egy darab kenyeret sem tudunk venni. Fényes fogadásokat tartanak, mi meg úgy élünk, mint a barlanglakók. A városon belül is volt felső osztály. A kommunista párttagok, a kulcsfontosságúnak minősített mérnökök és ipari vezetők sokkal jobb fejadagokat kaptak. És nem csak a vezetők laktak jobban. Azok is, akik az élelmiszerelosztás rendszerében dolgoztak. Anna Ostromova Lebegyeva művész így ír erről 1942-ben. Anasztázia Oszipova mesélte, a fürdőben sok jól táplált, Rubenszi alkatú fiatal nő sugárzó arccal. Pékségekben, szövetkezetekben, levesosztóhelyeken dolgoznak. A legjobb ételeket szétosztják egymás között, a maradékot megtartják. Ez mindenhol így megy, egészen a felső szintekig. A legnagyobb veszélyben mégis a gyerekek voltak. Nem csak árvaházakban, ahol a gondozók sokszor elvették az ételüket, hanem az utcán is. Hiszen a legkisebbektől volt a legkönnyebb ellopni a fejadagjukat. Minél fiatalabb volt egy gyerek, annál esélytelenebb volt egyedül. És amikor a szülők már meghaltak, a gyerekek teljesen kiszolgáltatva maradtak. A hidegnek, az éhínségnek, és sajnos más emberek kétségbeesésének is. Ezt írta Elena Mukina tinédzser naplóíró 1942 tavaszán, édesanyja elvesztése után. Idegenek vesznek körül, idegenek mindenhol. Nincs család, nincsenek barátok. Mindenki közönösen megy el mellettem. Senkit sem érdekel, mi történik velem. Tegnap megjött az első mennydörgés, a tavasz. Az élet megy tovább, és senki sem veszi észre, hogy mama nincs többé. A szörnyű tél elvitte őt. A német vezetés pontosan tudta, milyen szenvedést okoz. Hitler, a tábornokai és az ostromot végrehajtó katonák tisztában voltak vele, hogy amit Leningrád lakossága átél, az közvetlenül az ő döntéseik következménye. Sőt, ez volt a cél. Miközben tehát a város lassan haldokolt, a német propaganda arra utasította a katonákat, hogy a szenvedést tekintsék történelmi szükségszerűségnek. A tél pedig csak fokozta a horror minden elemét. Az 1941-42-es tél az egyik leghidegebb volt évtizedek óta. A hideg, az éhezés, a járványok és a bombázások együtt olyan helyzetet hoztak létre, amelyben már nem működött semmiféle társadalmi norma. És most jön az a pont, amikor a történelem már nem csak sötét, hanem egyenesen felfoghatatlan. Megjelent ugyanis a blokkád egyik legszörnyűbb jelensége, a kannibalizmus. Viktor Kirsin, a túlélők egyike így emlékezett vissza. Saját szememmel láttam. A mi udvarunkon feküdt egy nő, levágott mellekkel. Láttam egy kisfiút feldarabolva, ez rettenetes. Az éhséget így írta le. Ez valami leírhatatlan. Mintha egy vadállat költözne beléd. Kapar, karmol, tépi a bensődet, követeli, hogy etest. Ez a világ legszörnyűbb érzése. A blokkád végére Leningrád utcái tele voltak ezekkel a felismerhetetlen alakokkal. Sárgás, eltorzult arcokkal, üveges tekintettel, összeroppant testtel. És közben a halál folyamatosan aratott. 1942 elején hónapról hónapra 100 000-es nagyságrendben haltak meg az emberek. Januárban, februárban, márciusban mind 100 000 körüli számok. Ez óránként 110-160 halottat jelentett. A lakók pedig, bármilyen hihetetlen, lassan hozzászoktak ahhoz, amit nem lenne szabad megszokni. A kifosztott, megcsupaszított holttestekhez az utcán.
blokkád történetének mégis van egy különös, szimbolikus pillanata. A kultúra dacolása a pusztítással. Dimitrij Sostakovics, a kor egyik legismertebb zeneszerzője, maga is leningrádi, a bombázások közepette kezdte komponálni a 7., a leningrádi szimfóniát. A mű végül evakuálás után készült el, de a partitúrát mikrofilmen juttatták át Iránon keresztül a szövetségesekhez, hogy ők is előadhassák. A leningrádi bemutatót 1942. augusztus 9-én tartották, miközben a város még mindig ostrom alatt állt. A zenekart azok a zenészek alkották, akik túlélték a telet. A hiányzó szólamokat katonazenekari tagokkal töltötték fel. A próbák valójában élet-halál harcok voltak. A zenészek gyakran összeestek az éhségtől, különösen a részfúvósok. 3 zenekari tag meghalt még a bemutató előtt, miközben a lakók saját fejadagjukból adtak nekik, hogy egyáltalán legyen erejük játszani. És mégis, a szimfónia elhangzott. Egy város, amely a pusztulás szélén állt, zenével is üzent a világnak. Élünk! A kannibalizmusnak volt egy még sötétebb rétege is Leningrádban. Ez már nem csak a túlélésről szólt, hanem arról, amikor az éhség végleg áttöri az emberi természet határait. Az NKVD iratai bemutatják, hogy a végső éhhalálba zuhant emberek milyen borzalmas döntésekre kényszerültek. Volt anya, aki megölte a 18 hónapos kislányát, hogy etetni tudja a másikat. És volt egy munkanélküli vízvezetékszerelő, aki meggyilkolta a saját feleségét, hogy a fia és a rokonok ehessenek belőle. Ma az erkölcsi határ egyértelmű. Óriási különbség van aközött, hogy valaki már halott ember húsát eszi meg, vagy megöl valakit azért, hogy ételhez jusson. De akkor, abban a világban, ahol napról napra sokszor omlottak össze, ez a határ sokak számára elmosódott. A haldokló gyermek siettetett halála a kétségbeesett szülők szemében akár kegyelemnek is tűnhetett, nem pedig hidegvérű gyilkosságnak. Hogy mennyire volt elterjedt a kannibalizmus, azt pontosan senki sem tudja. Az ostrom egyik legbizarabb és legtragikusabb következménye pedig az volt, hogy a halál méltósága is eltűnt. Mivel az élet szó szerint egy élelmiszerjegyen múlt, a családok néha a lakásban tartották a szeretteik holttestét, hogy továbbra is felvessék az adagjukat. Egy leningrádi nő ezt írta a naplójába, miután visszatért korábbi lakásába. 3 holttestet találtam a hálószobámban. Úgy tűnik, a szomszédaim idehozták őket, hogy tovább használhassák a jegyeket. Nos, legyen így. A holttestek nem zavarnak. A leningrádi ostrom nem egyszerű epizód a II. Világháború történetében. Ez volt a modern kor legpusztítóbb városi ostroma, a történelem legtöbb civil halálát okozó blokkádja. 2,5 éven át a város köré egy élő pokol épült. Folyamatos bombázások, tüzérségi tűz, -30 fokos telek, éhhalál, elszigeteltség. Az ostrom egészen 1944. január 27-ig tartott, amikor a szovjet Leningrád-Novgorodi offenzíva végre kiszorította a német csapatokat a város déli pereméről. Mire a német hadsereg visszavonult, Leningrádból nem csak a kenyeret vették el, hanem a múlt egy részét is. Ugyanis Hitler parancsára a Wehrmacht módszeresen kifosztotta és felperzselte a város környéki gyönyörű cári palotákat. A Katalin palotát, a Péterhofot, a Gacsinát és sok más történelmi kincset. A műtárgyak jelentős részét egyszerűen teherautókra pakolták és Németországba vitték. Gyárak, iskolák, kórházak, egész városrészek semmisültek meg a bombázások nyomán. És mégis, a város nem omlott össze. A leningrádiak kollektív kitartása és hősies ellenállása miatt Leningrád lett az első, amely megkapta a Hősváros címet. Egy cím, amelyet nem ceremóniákon, hanem 100 000 életével fizettek ki. Leningrad túlélte. Ez a narratíva végül maradandóvá vált. 2005-ben felállították a Szentpétervár-Leningrád Hősváros feliratú monumentális oszlopot. Egyfajta betonba öntött, kollektív emlékezetet.